Szépen sorakoznak fel a rajtrácsra, itt van Michael Schumacher, 5-en vannak előtte, itt Willi Weber a menedzser, mellette Jean Todt, itt pedig az őszhajú úriember Jürgen Hubert, a Mercedes Motorsport elnök, és mellette az alelnök Norbert Haug volt látható. Elől tehát Montoya, mellőle Ralf Schumacher, a második sorban Barrichello és Trulli, a harmadik sorban pedig Räikkönen és Michael Schumacher. Mindjárt megkapják a zöld zászlót. Charlie Whitingot láthatják hátulról, az őszhajú úriember, valamennyi versenyen ő a versenyigazgató, ő fogja megadni a rajtjelet. Már égnek a piros lámpák, még egy felgyullad, és amikor elalszik, jön a rajt. És Montoya, Ralf Schumacher is jól jön ki, Alonso kiugrott ott bal oldalon, Trulli, és hoppá, és rögtön Räikkönen és Barrichello szakadt. Barrichello bent a gumifalban. Kimi Räikkönen bent a gumifalban, Barrichelloval ütközött. És Ralf Furman a háttérben pedig összeakadt Justin Wilsonnal, ha jól láttam, tehát többen is részesei külön-külön szeparált baleseteknek, de itt van Furman. De minden esetre az első kiváltók az Barrichello és Räikkönen volt. És nem is kicsit tört össze Räikkönen autója, a biztonsági autó kint fog maradni a pályán, íme itt már mutatják is. SC Safety Car, hát ez nem jött össze. És Kimi Räikkönen a szenvedő alany, pont ő, aki 62 ponttal a világbajnoki pontversenyben a második helyen áll. Hú, ez nagyon nagy pech. És Barrichello, akinek ugye nem ártott volna egy jó szereplés most a Silverstone-i remek győzelme után. Minden esetre a két Renault érdemes figyelni, a harmadik és a negyedik helyen van Trulli és Alonso. És Michael Schumacher annak ellenére, hogy pozíciót vesztett Alonsoval szemben, és mégiscsak Kimi Räikkönen kiesésével egy picit megkönnyebbülhet, hiszen ő most pontot foghat Räikkönen, méghozzá nem is keveset. Itt emelik ki a McLaren. No, nézzük, mi történt. Tehát Räikkönen itt a képernyő bal oldalán, Barrichello mellé bemegy, Barrichello pedig húzódik kifelé, és Montoya, Ralf Schumacher van hátrébb, Ralf Schumacher ráhúzott Barrichello, és úgy ütötte ki Räikkönent. Összezárták Barrichello-t, Barrichellonak nem volt hova mennie, és Ralf Schumacher bal hátsó kereke is kapott egy ütést, úgyhogy nem biztos, hogy Ralf Schumacher autója nem sérült meg. Szemből is nézzük, Ralf Schumachert figyeljük, a bal oldalon húzódik ki a külsői felé, ott van Barrichello, meglöki Barrichello-t, és abban a pillanatban Barrichello összeakad Räikkönennel, és Räikkönen már is forog ki a bukótérbe, csapódik bele a gumifalba, és Barrichello bal első kereke is leszakadt, mögötte pedig próbálták elkerülni az ütközést. Itt egy Minardi pörgött, ha jól láttam, és ott volt a Wilson Furman baleset is, tehát többen, legalább 5 pilóta. És egyelőre Barrichello, Räikkönen és Furman van a boxban, a komputer tanulságos szerint, de Räikkönen maximum lábon van a boxban. És itt van Ralf Schumacher is.